szépen, hogy elfogadtad a megkeresést. Ugye most itt vagyunk a Krepi Palacsinta házban. Kezdjük is azzal, legyen ez az első téma, hogy a kosárlabda vagy a foci nálad a favorit? Szia Misi, köszönöm szépen a lehetőséget. Hát az én szívem azért elsősorban a kosárlabdáért dobog. 1988-ban, amikor a Földesgyűrűre felvételt nyertem, ugye az híres volt a kosárlabdázásról, én akkor kezdtem el kosarozni, és ezzel párhuzamosan a felnőtt meccsekre járni, mert az férfi, meg hát Diósgyőr női meccsre, és onnantól gyakorlatilag, amikor se tehetem, minden meccsen ott vagyok. Jársz idegenbe is kosármeccsekre, vagy meg tudod ezt tenni, van rá időd? Amikor tudom, akkor megyek. Most gyakorlatilag Covid óta idegenben külföldön nem tudtam eljutni, de Magyarországon, házon belül, országon belül azért több meccsen is ott voltam, ott vagyok, főleg a rangadók, Sopron, Szexárd, Győr. Ugye azt említsük meg, hogy te voltál, vagy a Flipper gyárnak a tulajdonosa, ami ugye bezárt nyáron, azt hiszem, és mennyire változtatta meg a meccsre járási szokásaidat, hogy most már itt gyakorlatilag több a szabadidőt, többet tudsz meccsre járni, vagy hogy ennek azért van egy kis úgymond pozitív oldala is, hogy a hétvégéid nem foglaltál. Igen, azért nagyon sokat voltam bent a saját vállalkozásba, ez néha megállította a meccslátogatási lehetőségeket. Nyilván igen, több a szabadidő, úgyhogy kicsit elment a réve, visszajött a vámon, de eddig is azért megtaláltam a lehetőséget, hogy tudja ott lenni. Megtaláltam. És mivel foglalkozol egyébként, vagy magánemberként, hogyha ezt így elárulod, hogy mert ugye téged nagyon, nagyon sok ember ismer, nagyon pörögsz, forogsz, és azt nagyon sokat tudták, hogy te a Flipper gyárba vagy hétvégente, de hogy egyébként mivel töltöd az időt? Hát az én civil foglalkozásom, én közgazdász vagyok, és ezzel párhuzamosan egy belga tulajdonú kék színű banknak vagyok a key account menedzsere mobilbankára, itt Borsod megyében, és pénzügyi megoldásokat szállítunk a lakosság számára. És a foci meccseket mostanában mennyire tudod aktívan követni egyébként? Tehát ugye azt arról hallottam, hogy tavaly ugye a Flipper gyár miatt az előző években egy kicsit ez a háttérbe szorul, de most újra, hogy ugye úgymond több a szabadidőd, azért Diósgyőr meccsekre is szoktál járni, vagy? Természetesen, hiszen mondtuk, hogy úgy indult, hogy kosár vagy foci, azért, mert a kosarat nagyon-nagyon szeretem, azért még a focit is nagyon-nagyon szeretem. Úgyhogy ott is, amikor tudok, akkor ott vagyok a srácok mögött, és akár az ultrák közül hangerővel, akár a napos oldalról, megint egy másik baráti társasággal, vagy néha még akár a VIP-páholyban is feltűnök, tehát gyakorlatilag a stadion minden szegletében előfordulok. És ha már foci, akkor te nemrég gombfocizni kezdtél. Hogy megy az új sport, vagy Köszönjük szépen, igen, ez egy nagyon nagy sikersztori, és szerencsések vagyunk, és köszönet Kocsis Peti barátunknak, aki Miskolcon felélesztette a gombfocit. Ugye gyakorlatilag ez gyerekkorunk slágere volt, aztán egy 20-30 évvel ezelőtt ez elhalt, és most egy Facebook bejegyzéssel rángultunk össze, 80-10 miskolciak, javarészt meg lett férfi emberek, meg van egy pár fiatal, mondhatni, hogy gyerkőc is, és hát rendszeresen heti 1-2-3 alkalommal összejárunk. Ugye van egy országos hálózat is, úgyhogy már versenyekre is megyünk, és hát büszkén mondhatom, hogy egyre ügyesebbek vagyunk, egyre jobbak, ez is az egy gyakorlás kérdése is, és nagy élvezettel játsszuk ezt a nagyon komoly stratégiai és ügyességi játékot. Hogy néz ki egy ilyen gombfoci edzés? Hát az edzés az javarészt edzőmeccsekből áll, tehát összegyűlünk és folyamatosan egymás ellen játszunk. Annyi a különbség az éles meccsekhez képest, hogy itt esetleg egy-egy szituációt újra rúgunk, tehát a védekező fél mondja a támadónak, hogy na, akkor ezt próbáld újra, vagy mi lett volna, hogyha nem hátrafelé passzolsz, hanem oldalra, mi lett volna, ha ezt ellőtted volna, vagy még nem lőtted volna el, hanem passzoltál volna, tehát egy kicsit ebben tudunk rugalmasabbak lenni. És milyen gyakran vannak a mérkőzések, a gombfoci meccsek? Ugye mondtad, hogy vannak ezek a idézőjeles tétmeccsek. Így van, ezek jellemzően egynapos tornák, és ezek jellemzően a szombati napon vannak, és hát annyi ilyen meghívásos és egyéb verseny van, hogy
kis túlzással majd minden hétvégére jut egy, amire ha nagyon akarnánk, el tudnánk menni. Hát nyilván igyekszünk ott lenni minél több alkalommal, és ilyen havi egy, akár két versenyre is elmegyünk. Melyik csapattal szoktál játszani, ha már így? Hát nekem ugye nagyon sok kedvenc csapatom van. Ugye van nyilván egy Diósgyőr, az nem is lehet kérdés, én büszke vagyok arra, hogy a Miskolc kupán, mert már kupát is szerveztünk. A vidék legjobbja, az 59-60-as Diósgyőrrel játszottam. Illetve van még más külföldi csapat is, amit nagyon szeretek. Az AC 160 München, az Anorthosis Famagusta, és hát egy kis titokszendvics, hogy most készül egy új csapat, ami szintén óriási kedvencem. Ez legyen majd meglepetés a kedves nézőknek is. És azt hallottam, hogy te egyébként a holland focit is szereted. Annak a szeretete honnan jött, vagy mesélj kérlek erről egy kicsit bővebben? Igen, ennek van egy gyökere, a 88-as holland válogatottan, amit nagyon sokan akkor gyerekként megszerettük. Ők voltak a kis csapat, akik kétszer is játszottak a nagy birodalommal a Szovjetunió ellen, és ott egy óriási szimpátiát váltott ki az a játék, ott akkor egy kicsit beleszerettem, és ugye akkor a magyar foci sajnos nem volt olyan erős, ugye a VB-ken, LB-ken nem szerepeltünk, és ők lettek a tiszteletbeli magyarok nálam. És ugye nyilván kialakult egy kötődés, elkezdtem utána olvasni, megadatott, hogy többször is járhattam Amsterdamban, Eindhovenben mérkőzésen, meg aztán utána később voltak magyar-holland-holland-magyar meccsek, és így lettek ők nekem egy válogatott szinten a nyilván nem is kérdés, nemzeti válogatottuk utána a második számuk is kedvencek. És ha már válogatott, és ugye szóba hoztad a magyar válogatottat is, mennyire lepett meg téged, hogy most már tényleg a magyaroknak tudsz szurkolni ilyen nemzetközi szerepléseket, tehát ugye EB, zsinórban most már reméljük, hogy a harmadik Európa-bajnokságra is ki tudunk majd jutni, és hogy mit vársz az EB-nak csapattól? Igen, ez egy hosszú folyamat volt, ahogy sajnos a leépülés is, nem egyik pillanatról a másikra, és már kezdtük feladni a reményt, hogy egyáltalán a világeseményen látjuk mi még az életünkben válogatottat. Szerencsére a sportfinanszírozás, a sportnak a stratégiai irányvonala ezt lehetővé tette, hogy a foci is igazából magához térjen. És hát ezt nagyon örömmel könyveltük el nagyon sokan, és most már tényleg lehet mondani, hogy elvárás az a szint, hiszen van egy olyan játékos állományunk, van egy olyan edzői stáb, ami ezt lehetővé teszi, és tényleg nyilván ebben benne van a lebonyolítási rendszernek a szélesítése, hogy egy EB-n szinte már üzembiztosan ki tudunk jutni. Hát nyilván a legvérmesebben egy szurkoló mindig azt várja, hogy nyerjen a csapat. Én azt tudom, hogy mindenben egyébként nagyon-nagyon nagy szerepe van a szerencsének. Szerencsé alatt éltek egy sérülés hullámot, egy centiken múló kapufát, tehát itt ez nagyon tud borítani. Én szinte biztos, hogy ki fogunk jutni, ebbe talán nem vállalták kockázatot. Igen. Ott meg egy jó sorsolással, egy-két kulcsmeccsből a jó kijövetellel, én nem tartom kizártnak egyébként, és azt hiszem, hogy nagyon sokan lennénk boldogak, hogyha akár egy parádés 4-be vagy 8-ba jutást, uram, bocsá, mi lehetnénk egyszer a meglepetés csapat, és miért ne nyerhetnénk érmet? Még van mindenünk. Minden pozícióban. Az a kulcsjátékos, meg elég hosszú a pad is. Ez talán a legnagyobb boldogság, kicsit szakmai szemmel is nézve, hogy nem csak pont meg vagyunk 11-en, hanem egy mély keret van. Mit vársz az NB1-től? Ugye most már a DVTK újra az NB1-ben mérettetheti meg magát. Szerinted hanyadik helyen zárjuk a szezont? Én azt gondolom, hogy ha lesz türelem a vezetőedzővel, meg a csapattal, mindenki oldaláról, vezetőség, szurkolók, tehát még 2 vereség után nem kezd el senki elfordulni a csapattól, és ezeken a mini hullámvölgyeken túl tud lenni, annyira összeállt ez a csapat, annyira jó a keret, jó a kémia. Én mindenképpen az 1-6 helyet teljesen reálisnak tartom, és miért ne jöhetnék ki ott is a lépés, és hosszú idő után, 40 év után miért ne nyerhetnénk újra egy érmet. Annyira szoros a bajnokság, én azt látom, hogy nyilván van csapat, aki kiemelkedik, direkt nem nevezem meg, hogy melyikre gondolok. Mindenki tudja, mindenki el tudja dönteni. Játékos állományban, lehetőségekben más dimenzió, de onnantól kezdve gyakorlatilag van 10-11 szinte ugyanolyan
csapat. Úgyhogy legyen meg mindenek előtt az a pontmennyiség, ami a fixben maradás, mert az az elsődleges, és akkor onnan merjünk nagyot álmodni. Ráadásul most a kupában is, tehát régóta nem volt már kupa tavasz, és most a Siófok legyőzésével ugye a kupában is a legjobb 16 között vagyunk már, és az Zalaegerszeg ellen szintén nem lehetetlen a továbbjutás, ráadásul hazai pályán. Úgyhogy kupagyőzelem vagy bentmaradás? Ezt tettem fel valamelyik nap a Facebookon egy kérdésként, és te mit válaszolnál? Essünk ki és nyerjük kupát, vagy essünk ki a kupából, és maradjunk bent az NB1-ben? Mint egykori sportvezető, talán azt kellene mondanom, hogy bentmaradás az mindenek előtt, viszont mint egy kicsit, mint régóta Miskolcon nem nyert, tehát hogy az egy nagy durranás után úgyis vissza lehet jutni. Kupagyőzelemmel nagyon régen volt. Én azt gondolom, hogy nagyon megérdemli már ez a közeg, és nagyon-nagyon sok szurkolótársunk, hogy egyszer az életben végre egy óriási öröm, ami vagy egy bajnoki cím, vagy egy kupagyőzelem. Tehát én azt mondom, és kövezzenek meg, és ne haragudjatok, de essünk ide, akkor nyerjük meg a kupát, legyen így. Igen, ugye 2014-ben a Liga kupát sikerült megnyernünk, az azért egy kicsivel alacsonyabb szint. Annak a presztízse, nagyon örült neki az ember persze, de vegyük észre, hogy annak a presztízse azért messze nem helyezhető egy szintre, egy magyar kupában. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a megkeresésemet. Én köszönöm a lehetőséget. Hogy tudtunk egyet beszélgetni, és hát, ha tetszett nektek a videó, iratkozzatok fel, csapjatok egy lájkot, szevasztok! Sziasztok! És nagyon köszönöm, nagyon szuper volt. Gyere, küld át magadnak!